Egy olyan időben, mikor a zsarnokság és a fekete mágia Sötétség fenyegeti a birodalmunkat. pusztító árnyéka vetül egy királyságra. Krúgok! Vad fegyveres krúgok! Embermód harcolnak! Varázslat. Egy embernek Mondd, hogy szeretsz. Hiszen tudod, harcolnia kell a sötétség erőivel szemben. én megváltoztatom a világ szerkezetét. A király számít rád. A feleségem is, ha még él. A népért, Az Úr óvja az ártatlanokat. a szabadságért, Érzem őt. a szerelemért. Benned. Holnap kivonulunk a Krisztvéd erődhöz. Adja az ég, hogy ne tévedj. Ezért még bosszút állok. Lőjetek! Suka! A király! Embernek született, és legendaként született újjá. Bebizonyítja, hogy a bátorság diadalmaskodhat a varázslat felett. A király nevében. Az élet még sosem volt ilyen izgalmas. December 27-től magyar szinkronnal bemutatja a Paradigma film.